Rövid távú, de hatásos motiváció, maradj és mutatom hogyan. Voltál már úgy, hogy valakit nagyon meg akartál előzni? Amikor azt mondtad magadnak, hogy nem érdekel, én akkor is jobb leszek nála? Na ezt nevezik viszonyító célnak. Jöjjön a sztori. Az 1936-os berlini olimpián történt az eset, amikor a 100 méteres gyorsúszásra készültek a versenyzők, ahol ketten különösen nem szimpatizáltak egymással, a dán és a holland versenyző, mivel mind a ketten esélyesek voltak az aranyéremre. A dán lány viszont a verseny előtt olyat tett, amivel végleg magára haragította az ellenfelét, amikor megérkezett az uszodába, kivett a táskájából egy csokit, és látványosan mindenkit végig kínált vele, kivéve a hollandokat. Ezen a holland lány, Hendrika Masterbrock annyira felhúzta magát, hogy megesküdött, hogy bosszút áll ezért a csínyért, természetesen a medencébe. Ettől a dühtől fűtve világrekordot úszott, és begyűjtötte az újabb aranyérmét. Neked ki az, akit szeretnél megelőzni? Kössetek fogadást, aminek tétje van, és használd ezt arra, hogy még jobb legyél. Küld el neki ezt a videót, és lássuk, ki lesz a jobb.